2001. szeptember 11-én történt terrortámadás nehéz lenne feledni. Károly több mint 3 évvel a tragédia után úgy döntött, hogy lerújja kegyeletét az áldozatok előtt, emlékművet készített. Alkotásának felállításához pedig nem mástól, mint Kalifornia kormányzójától, Arnold Schwarzeneggertől vár pénzügyi segítséget. Talán minden világra szóló csoda így kanapékon üldögélve születik, bár ne nyilatkozzunk felelőtlenül, maradjunk csak a legújabb magyar, pontosabban Jáli csodánál. Vegyük csak sorba, azt mondja, hogy a nagykövetség, a főépítész, akkor beszélünk a Roma Alapítvánnyal, és megpróbálunk újságírót szerezni. Bizony, rengeteg a tennivaló. Elvégre lehet, hogy annyi balszerencse közt oly sok országimás után igaza lesz Károlynak, az egyszeri sofőrnek, és az ország végre fellendülhet. Olyan infrastruktúrát lehetne építeni, amitől világváros lenne, mert olyat lehet építeni rá. Hallhatják, Károly nem kis dolgot talált ki. Az egész úgy kezdődött, hogy kaptunk egy levelet, melynek már a címzése sem volt mindennapos. A levelet ugyanis nem másnak, mint Arnold Schwarzeneggernek címezték. Gondolhatják, ezek után egy riporter már rohan is, hogy kiderítse, mi is az a nagy terv, amely még a Terminátorból lett kormányzót is érdekelheti. El is áruljuk. Ez kérem egy szeptember 11-i emlékmű. De micsoda emlékmű! Ez az alsó rész fejezi ki a Pentagon épületet. Itt a bejárat, MMI pont. Az 2001. Akkor itt van a 2001, 9 pont, 11 pont. Ez azt jelenti, hogy 2001, 9. hó, 11-e. Itt látható a 2 torony. A könycsepp az abból alakult, hogy amikor történt a tragédia, meglepő módon az arcomon megjelent egy könycsepp. A grandiózus tervnek támogatója is akadt. A szeptember 11. emlékére elállítandó könycseppel, hogy úgy mondjam, ezzel sok érzelmet fejezett ki, formailag is érdekes volt, és nem egy ember, akivel beszéltünk utána, például Budapest volt főépítésze, és egy sokan mások egyértelműen azt mondták, hogy ez képzőművészeti elgondolás szempontjából nagyon érdekes és nagyon újszerű. Deák úr felkarolta hát a tervet, igaz, ő csak a kapcsolatait ajánlhatta fel, a kivitelezés már Kovács úrra maradt. Neki ugyanis van tapasztalata az emlékmű tervezésben, hisz nem először csinálja. Ott van például a holokauszt emlékmű, melyet ide a Józsefvárosi pályaudvarra tervezett. Ez a helyszín az a helyszín, ahol a deportálás indítását kezdeményezték, ahol bevaginoliztak azt a kegyetlenséggel összeállított emberséget, a holokauszt tragédiája. Annak szeretnék emléket állítani. Sajnos egyelőre csak makett van, emlékmű nincs, de Kovács úr már igenis látja, hogy hol lenne a legjobb helye. De térjünk vissza a szeptember 11-i emlékműhöz, elvégre ez fogja hozzásegíteni Schwarzeneggert az elnöki székhez. Legalábbis Kovács úr szerint. A Schwarzenegger úr azt mondja, hogy áldoz olyan dolgot, hogy ő segít abban, hogy felépüljön Kaliforniában, vagy bárhol az amerikai területen, akkor bizony elgondolkodnának az emberek, hogy nekik is meg kell változtatni a függetlenségi nyilatkozatban lefektetett dolgokat. Egyszerű, ugye? Ha mégsem az, akkor most összegeznénk. Arnold kölcsönad $100 millió, Kovács úr felépíti az emlékművet, az amerikaiak látják majd, hogy Arnold milyen jó ember, ezért rögtön meg is változtatják az amerikai alkotmányt, Schwarzeneggerből pedig elnök lesz. Na, ugye, hogy egyszerű. Persze Kovács úr nem csak úgy várja ölbetett kézzel a pénzt, hanem jár is utána. Még a követségre is elment, ahonnan egyébként levelet is kapott. Ne mosolyogjanak, igenis kedvező volt a válasz. Úgyhogy még az is lehet, hogy tényleg Kovács úr teszi igazán világhírűvé a magyar építészetet. Egy magamfajta egyszerű ember álmodozhat arról, hogy építészeti, vagy Nobel-díj, vagy a világon először fordulhatna elő, hogy egyszerre mind a kettő. Na, ezek után mondja azt valaki, hogy nem merünk nagyot álmodni. Igaz, ennél nagyobbat nem sokan.